Sziasztok! A hecht ágdoráló ellenkése megadta magát, hiányosságok is felléptek, így ideje volt a javításnak, egyúttal beszámolhatok a hosszabb távú tapasztalatokról is. A következő képeken látható a törés, ami egy korábbi sérülésből ered. A tárcsát lefogató középső csavar egyszer fellazult menet közben és jól összeverte a házat, látható kitört darabok is, illetve ez a késen is látható, amelyikkel találkozott az álló rész. Azt a középső csavart nagyon ajánlott csavarrögzítővel megkenni, nálam ez akkor megtörtént. A bontás nem bonyolult, 8 darab csillag vagy más néven Phillips csavar tartja ezt az ellenkést vagy konzolt a helyén, utána leszerelhetőek a kések is. Itt már együtt láthatóak a régi és az új alkatrészek, meglepő módon ez a középső ellenkés vagy tartó darab a Hecht Magyarországnál volt a legolcsóbb, kb. 5500 forintba került. Egyúttal rendeltem új késeket és lefogató csavarokat is, mert ezek a csavarfejek nagyon hamar elnyalódnak. Mindennel együtt, amit itt látunk, pedig 16 000 forintba került, ami szerintem nagyon jó. Az új ellenkés vagy konzol beszerelése szintén egyszerű. A csavarok műanyagban fognak, ezért beszereléskor arra az egyre érdemes figyelni, hogy a régi menetbe visszataláljanak, ne új menetet vágjanak és ezzel gyengítsék a házat. Ezt a legegyszerűbb úgy elérni, hogy a csavart visszafele tekerjük, amíg kattan egyet a furatban, utána pedig lehet normál módon betekerni. Ez így biztos módszer erre. Ahogy látható, a frissen érkezett kések nem túl élesek, ezzel is foglalkozni kell, meg kell élezni. Anyagukban sem túl tartósak, körülbelül 4-5 festékes vödör megtöltése után már nem sok élük marad. Élezés után már mehetnek a kések a helyükre, 2 mm-es alátét kerül alájuk, hogy a hézag minél kisebb legyen a két fél között. Ez nem gyári tartozék, ezt már én tettem hozzá. Itt már a kések csavarjai is kapnak Loctite-os rögzítést a biztonság kedvéért. Csavarokra a gyártónál nem találtam lehúzási nyomatékot, én 31 Nm-re húztam őket táblázatok alapján, leginkább, hogy egyenletes legyen a lehúzás minden 4 csavaron. A tárcsa az itt látható módon egy csavarhúzóval rögzíthető, hogy meg lehessen húzni a csavarokat. Végül látható, hogyan esztergáltam fémből a műanyag zsanér csap helyett egy újat, ennek ugyanis nincs cikkszáma, így rendelni nem tudtam belőle újat.
gyorsan még nézzük meg, hogyan is muzsikál az összeszerelt gép. Egyúttal remélem érdekesnek találtátok a videót, én megköszönöm a figyelmet.